Ugye már te is láttál videókat arról, hogy vannak olyan billentyűzetek, amelyen egészen egyedi feliratok találhatók. Nem a műgyantából készült spéci billentyűkre gondolok, hanem azokra a hagyományos billentyű feliratokra, amelyeket általában egy billentyűzeten megtalálsz, de mondjuk teljesen eltérő a hagyományostól. A legtöbben azt hiszik, hogy ehhez valami nagyon spéci gyártósor szükséges, és elég sokba is kerül. Részben igazuk van, mert nem olcsó mulatság, de azért egyedi darabokat, egyedi billentyű keycap-szetteket azért lehet kapni, és lehet gyártatni, sőt, te magad tervezheted meg. Maradj velem ebben a videóban, és mutatok neked 4 olyan weboldalt, ahol megtervezheted, vagy megvásárolhatod az egyedi keycapjeidet, és akár olyat is készíthetsz, ami sehol senkinek nincsen a világon. Antal Jani vagyok, 13 éves korom óta foglalkozom a számítógépekkel, nagyon szeretem őket, ezért programozó lettem, és ráadásul még a hardvereket is imádom, mert hogy elektronikai műszerész vagyok, és manapság billentyűzetekkel foglalkozom. Sok hobbi billentyűzetépítő szembesül azzal a problémával, hogy megtervez egy tök jó billentyűzetet, ami álmai billentyűzete, aztán amikor keycapet kell hozzá vásárolni, akkor csak csodálkozik, mert sehol sem talál olyat, amilyet szeretne. Vagy a színnel van baj, vagy a felirattal, vagy mindkettővel, esetleg az anyagával, vagy a formájával. Szóval sosincs olyan, hogy tökéletes lenne minden. Nos, ebben a videóban ezt fogjuk majd egy kicsit körbejárni, és mutatok neked 4 olyan weboldalt, ami segíthet ezen a problémádon. De mielőtt még megnéznénk ezeket a weboldalakat, szeretném fölhívni a figyelmedet, hogy a videó leírásában találsz egy linket, ahol nem csak egy ingyenes képzés lehet a tiéd, amelyben megtanulhatod, hogy hogyan lehet egy ergonomikus split billentyűzeted nagyon egyszerűen, nagyon gyorsan, hanem ha feliratkozol az e-mail címeddel és a neveddel, akkor exkluzív videókhoz fogsz hozzájutni, sőt, mi több, meghívást fogsz kapni egy novemberi webináriumra, ahol egy meglepetéssel szolgálok majd neked. Szóval ne felejts el feliratkozni, a videó leírásában megtalálod a linket. És akkor nézzük a weboldalakat. Íme az első a Chrome Keycaps, amit meglepő módon K-val kell írni, és nem C-vel. Ők egy brit cég, Londonban jegyezték be őket 2021-ben, tehát egy viszonylag új cégről van szó, és egyedi keycapekkel foglalkozik, úgy egyébként előre gyártott, illetve custom keycapekkel is. Hát eléggé szép a pedigréje, tehát azért elég komoly cégeknek szállítottak billentyűzet sapkákat, és igazából tök jó weboldaluk van, nagyon szépen körbe lehet járni, hogy ki mit szeretne, és itt aztán még segítenek abban is, hogy teljesen elszálljon az embernek a fantáziája, akár színvilágot illetően, akár formát illetően, sőt, puding keycapeket is képesek gyártani, úgyhogy ha ilyesmit szeretnétek, akkor őket kell felkeresni. Tehát ők viszonylag fiatal cég, ettől függetlenül árfekvésben a közép kategóriát képviselik, minőségben viszont abszolút a legmagasabb minőséget. És ami a legjobb az egészben az az, hogy lehet náluk magyar keycap szetet kapni. Nem olcsó egyébként, abszolút nem olcsó, de azért találunk nem túl drágát, tehát itt például 18 000 forintért már találunk fekete színű, kétnyelvű puding keycapeket. Nyilván egyébként a sima customizable, tehát testre szabható keycapek azok sokkal drágábbak. Többféle színben, színkombinációban úgy látom, hogy átlagosan ilyen 32 000 forint egy komplett szett, viszont ezzel már nem lesz semmi dolgod, mert ez egy magyar keycap szett, ha tetszik, akkor egyszerűen megrendeled és kész, tehát 20 000 forintért itt már kapsz is egy magyar nyelvű keycap szettet, ha éppen van raktáron, de hát nagyjából ezt lehet így tőlük megnézni. Pont arra kattintottam természetesen, amiből már nincsen raktáron, de akkor nézzük meg ezt. Ez itt 23 100 forint, 65-75%-os 117 billentyűből álló keycap szett. Azért nem néz ki ez annyira rosszul, szerintem egészen jó minőség és nagyon szép PBT keycapeket adnak, tehát ez a büdös életben nem fog elkopni. Úgyhogy javaslom ezt a weboldalt, hogyha szeretnél ilyet magadnak.
A következő a DIY Keycap nevű weboldal, ahol szintén nagyon sokféle keycap szetet árulnak, például ilyen sketch keycapet is, és mindenféle egyéb keycap szetet is képesek előállítani igény szerint, olyat, amilyet szeretnél. Ők eléggé messzire rúgták a pöttyöst ebből a szempontból, mert nem csak keycapeket, hanem komplett billentyűzeteket is árulnak, sőt, switcheket is, és amint látod, különféle érdekes felületeket is, illetve ahogy említettem, összerakható keyboard szeteket is árulnak. Hát, hogy ezek mennyire jók, vagy mennyire nem jók, ezt nem tudom, mert ezeket sosem próbáltam. És hát vannak kész keycapek, ezek az olcsóbbak közé tartoznak egyébként, legalábbis ami a TKL-t illeti, és persze mindenféle túlokat is vásárolhatsz. Na de ami az igazán érdekes, az a custom keycaps, ugyanis ők egészen új szintre emelték ennek az egésznek az elkészítését. Itt egyrészt kapsz egy komplett leírást arról, hogy hogyan tudod megszerkeszteni a saját keycapjeidet, így néz ki maga a leírás, tehát itt tényleg határa csillagos ég, színben, formában, layoutban, sőt, háttérképeket is feltöltetsz hozzá, mindent testre szabhatsz, még a plate színét is, tehát igazából nincs lehetetlen ennél a cégnél sem, és bármilyen idétlen layoutot is kitalálhatsz, az is tökéletesen kivitelezhető náluk. Úgyhogy mindenképpen érdemes megnézni ezt a weboldalt is. Itt van maga a felület, amelynek a segítségével megtervezheted, és hogyha ez a felület esetleg valahonnan ismerős, akkor ide átkattintok, ugyanis ez a Keyboard Layout Editornak az egyik származéka, de természetesen nem a Keyboard Layout Editor, hanem a custom.diykeycap.com weboldalon található, tehát igazából ez az ő sajátjuk. Nyilván ebből a Keyboard Layout Editorból, amely egyébként a GitHubon fönt van, tehát bárki bármikor magáévá teheti, ők ezt kiegészítették egy background image-el, és még font selection-t is beépítettek, bár ez egyébként a Keyboard Layout Editorban is benne van. Ez nem egy egyszerű történet ezzel megszerkeszteni egy keyboardot, de legalább annyi segítséget kapsz, hogy kapsz egy egyszerű layoutot, például egy 75%-os 84 billentyűs keyboard set, egy 65%-os, egy 66 billentyűs 65%-os, és persze el lehet menni egészen a 40%-os layoutig is, és amikor ezt így szépen megtervezted magadnak, akkor még színeket is válogathatsz hozzá, és ugyanúgy, mint a Keyboard Layout Editornál, itt is használhatsz ikonokat, tényleg a határa csillagos ég. Nyilván a Keyboard Layout Editor tulajdonságaival tudsz operálni, mást nem. Tehát a következő weboldal a Yuzu. Ők viszonylag ismertek, ugyanis nagyon erős a marketingjük, és nagyon sok YouTuber, illetve mechanikai billentyűzet építő mester dolgozik velük, és ezért több helyről is ismerős lehet, tök jól dolgoznak, és nagyon minőségi keycap szeteket készítenek, és ahogy láthatod, vannak olyan keycap szetek, ami egészen egyedi billentyűzetek építését teszi lehetővé, tehát olyan keycap feliratokat, képeket képesek létrehozni, amit a boltban biztos, hogy nem találsz meg. Hát árban nem túl olcsóak, de nem is annyira nagyon drágák, ők is inkább így a középmezőnyben vannak. Egyébként meg tudsz tervezni bármilyen egyedi keyboardot, bármilyen egyedi keycappel, így indul az egész, ez maga a tervező, és itt el is mentheted a munkádat, vagy le is klónozhatod, illetve hogyha szeretnél, akkor tudsz még olyat is, hogy különféle méretben, tehát az összes méretet megtalálod, amit létezik, akár még makropadot is csinálhatsz, illetve a full size billentyűzet az nyilván az full size, tehát
Hyper 7 Modern, ez biztosan ismerős lehet neked, hogyha emlékszel még a Space Cadet-es videómra, ha nem, akkor itt a bal felső sarokban láthatod, hogy mit kell keresned a csatornán, tehát még akár a Space Cadet billentyűzetnek az utódját, ezt a bizonyos Hyper 7 nevezetű keycap szettet is legyártják neked, hogyha szeretnéd. És van egy base kit, ami tulajdonképpen bármilyen billentyűzetre alkalmas, akármekkora billentyűzetet is fogsz építeni. Ha mondjuk még nem tudod, hogy milyen billentyűzet szetted lesz, akkor $114 a tiéd lehet egy full base kit. Illetve vannak split billentyűzet szettek is, természetesen a Piantor nem szerepel itt, de hát ettől nem riadunk meg. Szerencsére a Piantor billentyűzetnek nagyjából ez a felülete, tehát hogyha szeretnék egy Piantor billentyűzethez vásárolni keycap szettet a Yuzu-tól, akkor ez a lehetőség áll fenn, és a legjobb az egészben az, hogy itt kiválaszthatod magadnak, hogy milyen billentyűzet felületet szeretnél. Sajnos a magyar nincs közöttük, úgyhogy ez egy kicsit gondot fog okozni. Nyilván a magyar nyelvű billentyűzetet is megcsinálhatod, hogyha szeretnéd. Lehet különféle sublegendeket választani. Itt kiválaszthatod, hogy milyen keycap opciókat szeretnél, ugye a profilok közül, tehát van a cherry, illetve van a CAM típus, nekem ez egyébként jobban fekszik egy normál billentyűzeten. Igen, itt egy picit helyre kell igazítani a legendeket, mert így elég bután néz ki. És amikor elkezded a customizációt, akkor itt 3 lehetőséged van. Minden billentyűt külön-külön szerkeszthetsz, a nyílbillentyűkkel helyre igazíthatod az összeset. Színkombinációt is választhatsz, hogyha szeretnél többféle színben. Sárga, kék, bármilyen színűben, tehát akár ebben a színben is kiválaszthatod, ha pedig a keycap színét akarod kiválasztani, hát ez elég vadra sikerült, de a keycap színét azt meghatározhatod te is, és a legendeknek, hogy hová kerüljenek, templéteket is készíthetsz magadnak, tehát hogyha ez nem annyira tetszik, akkor megteheted, hogy beigazítod ezeket a betűket, akár képet is adhatsz hozzá, innen bármit, de akár saját képet is feltölthetsz. Természetesen ezt is odaigazítod, ahova szeretnéd. Külön meghatározhatod a színét ennek a billentyűnek, tehát mindegyik billentyű más színű lehet, teljesen egyedivé szabhatod a billentyűzetedet. A 4. weboldal is igen érdekes, ők az FK Custom, ők is egy olyan cég, akik nagyon erősen támogatják a billentyűzet építést. Ahogy itt látod, mindössze $9 a szállítás, és ők foglalkoznak low profile keycapekkel is. Én gondolkodóba zuhantam, hogy esetleg rendelnék tőlük ilyen típusú keycapet, ugyanis nekem eléggé tetszenek ezek a keycapek, és valószínűleg fogok is rendelni a Piantor billentyűzetemre, úgyhogy ha kíváncsi vagy rá, akkor mindenképpen írj a kommentmezőbe, illetve azt is megírhatod természetesen, hogy az előző másik 3 közül melyikre vagy jobban kíváncsi, és fogok akkor rendelni tőlük billentyű keycapeket. Ők azzal indítanak, hogy vannak olyanok, amelyek úgynevezett shine through, tehát átvilágíthatóak, illetve ugye ezek általában ABS-ből készülnek, és vannak a PBT anyagúak, leszámítva ezt az MKB-t, ami ugye poliuretánból van. Ezek csak csok billentyűkre valók, a Keil Low Profile csok billentyűire valók, az összes többit viszont lehet használni másfajta billentyűkhez. Ez az SLK-t még nem láttam sehol, de ő is low profile. Itt föl is hívják a figyelmet, hogy ezek nem átvilágítható billentyű sapkák, tehát meg is mutatja, hogy néz ki. Tehát ez pont nem jó a csok billentyűkre. És hogyha mondjuk kiválasztasz valamilyen profilt, nézzük mondjuk ezt a SLK-t, akkor itt azonnal folytathatod is a tervezést, és ugyanúgy, ahogy a többi weboldalon kiválaszthatod legelőször, hogy melyik layoutot szeretnéd, itt is vannak különféle layoutok, a Piantor billentyűzet itt sincs felsorolva, de hogyha magadnak tervezel billentyűzetet, akkor az úgysem lesz itt felsorolva, tehát magadnak kell kialakítani azt a formátumot, amit szeretnél. Nézzünk mondjuk egy 60%-os billentyűt, megyünk tovább, akkor itt már is kiválaszthatod, hogy
milyen típusú billentyűt szeretnél, milyen layoutot szeretnél. Itt a Hungarian-nél ezt fogod kiválasztani, így fog kinézni, hogyha idejövünk, akkor itt már is kiválaszthatod a megfelelő fontot, ahol már mondjuk van betű, és akár teljesen extrém módon is változtathatod a billentyűidet. Vigyázz arra, hogy a hosszú betű azért az normálisan nézzen ki, mert hát az úgy elég fura. És hogyha meg vagy vele, akkor itt kapsz egy összegzést, és megkapod az árat is, és hozzáadhatod a bevásárlókosarathoz, vagy elmentheted későbbre. Remélem, hogy ki tudtam mindent vesézni ezekkel az oldalakkal kapcsolatban. A kommentben írd meg, hogy melyik az a weboldal, amit szeretnél, hogyha részletesen bemutatnék. Nagyon szívesen készítek erről külön egy videót, hogy hogyan érdemes használni ezt a speciális keyboard layout editort, amely segítségével megtervezheted a billentyűzetedet, árat is kalkulál, és csak ki kell fizetned. De ha akarod, akkor a Yuzu-n is végigmehetünk egy példával, vagy akár az FK Custom Keycaps-el is végigmehetünk. Szóval várom a kommenteket. Nos, remélem, hogy tetszett, amit mutattam, és ki fogod próbálni valamelyiket. Én egészen biztosan kipróbálom az egyiket, és meg fogom itt mutatni a csatornán, hogy milyen eredményre lehet számítani, és jó vagy nem jó, érdemes-e vele foglalkozni, vagy egyáltalán nem. Úgyhogy mindenképpen iratkozz fel a csatornára, és ne felejtsd el a linket a videó leírásában, amelyben egy miniképzéshez férsz hozzá, a tiéd, vidd el, hiszen ingyenes, és exkluzív tartalmakat is fogsz kapni, nem beszélve arról a webinárról, amit novemberben szeretnék tartani, és egy meglepetéssel szolgálok majd neked. Szóval iratkozz fel. Ha pedig a téma sokkal mélyebben érdekel, akkor itt hagyok neked egy videót, amit mindenképpen érdemes lesz megnézned. Köszönöm, hogy itt voltál, és találkozunk a következő videóban. Addig is szia!